Képzeld csak el, hogy illiberalizmusban élsz. Magyarként talán nem is olyan nehéz. Reggel felébredsz, és minden pontosan ugyanolyan, mint bármely más liberális demokráciában. Sőt, lezuhanyzol, megiszod a kávédat, és még mindig minden oké, de akkor kinyitod az újságot. Azt olvasod, hogy nem csak, hogy minden a legnagyobb rendben, de minden sokkal jobb, mint a hanyatló nyugaton. Így gyanút fogsz. Ha kényelmes, nyugodt életet szeretnél, akkor a fejedben motoszkáló minden hangocska ellenére is úgy döntesz, hogy elhiszed a hol borús, hol rózsaszín valóságot. És ha a másik pirulát választod, nos... Welcome to the real world. Dőlj hátra, becsatolunk, de sajnos nem tudjuk megígérni, hogy nem fog fájni. Talán neked is felsejlik, hogy valamikor a távoli 2014-ben jótevő miniszterelnökünk Orbán Viktor mondott valamit az illiberalizmusról valami külhoni gyűlésen. Bölcsvezetőnk azt bölcselkedte, hogy Magyarországon illiberalizmust épít olyan szuperországok mintájára, mint például Kína. Vagy Oroszország, akik most, hogy már 30 éve fájó búcsút vettek hazánktól, már nem is olyan rossz arcok. Sőt, elnézve virágzó Kárpát-medencénket, nem csoda, hogy visszavágynak. Na de mint a huncut magyar elődeink elkalandoztunk. De már be is töltöttük az első oktatóprogramot. Becsöppensz egy nagy gyűlésre, ahol mindenki a kedves vezető nevét skandálja. A háttérben pedig gépfegyveres őrök, és mellettük szemfüles hivatalnokok, akik bőszen jegyzetelnek, hogy ki az, aki nem tapsol eléggé. Ha akar, sem mondhatsz ellent, pedig lehet, hogy akarnád, de szereted a családodat. Te Máté, nem a szocializmus programot töltöttük föl véletlenül? Bocs, ez a mi hibánk, de könnyű összekeverni. Nem mentegetőzni akarunk, de az illiberalizmus bizony sokat merített a kommunizmusból. Például, hogy kell az élet minden területére kiterjeszteni a hatalmat, és mindent politikai tartalommal átítatni. Csak ellenben a komcsikkal a mostani vezetők megtanultak pragmatikusnak lenni és jól kommunikálni. Meg is van a helyes program, kezdjük újra. Felébredsz, lezuhanyzol, megiszod a kávéd, de az újságot már nem nyitott ki, hiszen minek? Ugyanis az a kedves vezető egyik barátjának alapja, és a teljesen agyatlan propagandát harsogja. Csengetnek, és növekvő pánikkal jut eszedbe, hogy bizony mára beszélted meg a fizetést a főbérlőddel. Kétségbe esetten nyitott ki a pénztárcádat, és a kiömlő porfelhő okozta aszmarohamad után konstatálod, hogy a tartalma bizony nem lesz elég. Elkeseredetten nyúlkálsz a szennyes nadrágok zsebeibe, még nem a kanapé párnáinak borzalmai között talált gyűrött kápéval együtt megvan a bérlet. Tudod, hogy a főbérlőd nem fizet adót, ezért nem jól lekövethető átutalás. Ugyanakkor nem tudnád megengedni magadnak a horribilis árakat. Viszont nincsen ismerősöd az önkormányzatnál, aki jóval áron alul tudna adni neked egy lakást. Akit pedig ismersz, arról tudod, hogy soha nem fog bejutni az önkormányzatba, mivel pont a választások előtt egy nap alatt hoztak meg egy új törvényt. Megint. Ez pedig lerombolta a haverod esélyeit. Ez van, az ellenzékkel mindig kibabrálnak, és hát elég balfékek ahhoz, hogy ezt hagyják. Kifizeted a rezsit és egy kicsit megnyugszol. Fölmész a Facebookra. De azért nagyon vigyázz. Nehogy még a stressztől meg kezeddel belájkolj valami olyan oldalt, ami után felhív a főnököd, és kirúgnak. Mint például egy olyan civil szervezetet, ami mondjuk az állami korrupcióra hívja fel a figyelmet. Nem pontosan tudod, mi az a korrupció, de az az érzésed, hogy nem is fogod megtudni. A generációk óta sikeres családi biznisz vesztett a közbeszerzéseken és csődbe ment. Pedig a nyertes sokkal rosszabb munkát végez, sokkal több pénzért. Biztos csak azért nyert, mert új a cége, csak erre a tenderre alapította, és biztosan semmi köze sincs a miniszterelnökhöz fűzött szoros baráti kapcsolathoz. Így családi biznisz nélkül te csak ülsz és dolgozol az állami hivatalban, egy a sok ezer közül, és bizony örülsz, amikor a nénike oda csúsztat neked egy 10 000-est, hogy simán menjen minden. Talán összejön a következő havi rezsi is. Újra köhögsz. Lehet, hogy ez már nem csak aszma, de elhessegeted a gondolatot. Hiába ad az állam ingyen egészségügyi ellátást tulajdonképpen mindenkinek. Ugyanis ha belépsz a kórházba, jó eséllyel kapsz valami halálos fertőzést. És mivel az utolsó forintjaidat is elköltötted rezsire, nem tudod az orvos zsebébe tömni a kötelező társadalombiztosításként befizetett összeg 3-szorosát, hogy törődjenek veled. Hiába jönnél te a sorban, órákig várhatsz, míg valaki rád néz, ezért inkább úgy döntesz, hogy kiizzadod otthon. Bár annól neked az iskolában feltűnt, és meg is kérdezted, hogy ez rendben van-e, aztán a tanár rád ripakodott, hogy ne tegyél fel hülye kérdéseket. Elindulsz a munkába. Útközben óriás plakátokon látod, hogy a liberális nyugat milyen udvaregyhely. Igyekszel nem belegondolni, hogy mennyivel boldogabb lehetnél, és mennyivel többet kereshetnél ezekben a nyugati országokban. Itthon nem fog annyira emelkedni a fizud,
Ugyanis csak a papíron van verseny, de ugyanezen a papíron azt látod, hogy minden területet a kormány jó barátai birtokolnak, illetve az árak jobban emelkednek, mint a bevételeid, hiába ígérget mindenféle jót az újságok szerint a bölcsvezető. Egy fárasztó nap után kiégve térsz nyugovóra, tudván, hogy semmi nem fog változni, azért valahol reménykedsz benne, hogy egy nap tényleg annyira rossz lesz, hogy majd megbukik a rendszer. De hát vagy nincs, vagy senki sem kompetens az ellenzékben, és a gazdasági, a törvénykezés és a média monopóliumot elnézve nem is lesz. Reggel felébredsz, és választhatsz, hogy elhiszed, itt minden szuper, vagy pedig belátod, hogy bizony problémák vannak. Lezuhanyzol, megiszod a kávédat, és nem ülsz le újságot olvasni vagy szomorkodni, hanem eltökélten viharzol ki az ajtón, hogy tegyél valamit. De sok mindent már nem tudsz. Akkor kellett volna cselekedni, amikor még nem volt teljes az illiberalizmus. Magyarként még ismerős lehet a dilemma. Még.